És akkor menjünk vissza 7 évtizedet az időben. John Montgomery visszaemlékezései a Pearl Harbort követő napokról. Nem voltam Magyarországon, amikor 1941. december 12-én Bárdossy miniszterelnök bejelentette, hogy megszakítja a viszonyt az Egyesült Államokkal. Bárdossy felhívta telefonon az amerikai követséget, és közölte, háborús állapot van Magyarország és az USA között. De hangsúlyozta, ezt ő nem tekinti hadüzenetnek. Mikor Travers, az amerikai követség első titkára búcsúlátogatást tett a kormányzónál, Horthy azt mondta neki, ne felejts el, hogy ez az úgynevezett hadüzenet nem törvényes. A parlament nem járult hozzá, és nem is erősítette meg. Nyilvánvalóan Magyarországot Hitler kényszerítette erre a hadüzenetre, és Bárdossy magára vette, hogy ő tegye meg ezt a lépést. Roosevelt elnök helyesen fogta fel a helyzetet. Tudta, hogy a kis nemzeteket Hitler kényszerítette a hadüzenetre, és hajlandó volt arra, hogy ezt ne vegye tudomásul. Csak 6 hónapos szovjet sürgetés után 1942. június 2-án küldött üzenetet a kongresszushoz, megállapítva, hogy Magyarországgal, Romániával és Bulgáriával hadi állapotban vagyunk. Itt álljunk meg. Magyarország az akkori világrendnek a német nemzeti szocializmustól függetlenül is veszélyt jelentő bolsevizmus, nemzetietlen szocializmus ellen üzent hadat, amidőn magyar csapatok egyébként Hitler kérése ellenére a kassai és felsőtiszai légitámadásokra válaszul megindultak 1941-ben a Szovjetunió Sztalin ellen. Hitler, az osztrák, és ne firtassuk még milyen ősök vérét hordozó német nemzeti szocialista vezér rettegett a magyaroktól, és tisztelte őket. E páni félelem mindannyiszor előjött, ha Horthyról vagy a magyarság nemzeti érdekeiről volt szó. Most tanulmányozom a német külügyminisztérium és a náci titkosszolgálatok iratait. Ezekből majdan szintén fontos vallomások kerülnek elő. Nos, a német-magyar kapcsolatokat végig az jellemezte, hogy a németek bennünket támadtak, amiért védjük a zsidókat, amiért befogadjuk a zsidó, lengyel és más európai menekülteket, amiért a magyarországi német kisebbségeket nem engedjük külön jogokhoz jutni, belépni az SS-be, és amiért nem engedünk a német birodalom gazdasági vérszívásának. Ha végigolvassa ezen iratokat az ember, megdöbben, milyen folyamatos konfliktus helyzetek árnyékolják az állítólagos szövetségesi viszonyt. Még a 2 bécsi döntést is csak ímmel-ámmal támogatta a német vezetés. Rejtélyes korai halálok tömkelege övezte kapcsolatainkat. Hamar, váratlanul elhunyt Gömbös Gyula, aki német származása ellenére Hitlerrel szemben olasz párti volt, hogy kiegyensúlyozza a náci veszélyt. Hamar, váratlanul elhunyt Csáky István külügyminiszter, miniszterelnök esélyes, aki a bécsi döntéseket előkészítette, a szlovák és román barát német érdekek ellenére is. És titokzatos körülmények között lett öngyilkos Teleki Pál miniszterelnök, aki nem akarta, hogy a németek átgázoljanak hazánkon Jugoszlávia ellen. Mindenki gyorsan meghalt, aki a magyar érdekeket tekintette legfontosabbnak. Furcsa, nem? És még annyit a Szovjetunió elleni támadásról. Hitler félt tőlünk, mert tudta, eddig még minden világbirodalom megjárta, amely bekebelezte, szövetségeséül kényszerítette Magyarországot. Ezért a Führer nem is tartott igényt Magyarország közvetlen hadbalépésére. Noha, amióta Sztalin Hitlerrel együtt feldarabolta Lengyelországot, közös határunk volt a Szovjetunióval. Vagyis geopolitikai értelemben logikusnak tűnt, hogy mi is hadba lépjünk a német Barbarossa terv szerint. De nem, Hitler óckodott tőlünk, csak mint felvonulási területtel számolt útjainkkal, vasutainkkal. De nem a katonai részvételünkkel. Ő tudta, ami aztán később be is következett. A harmadik birodalom megszállta Magyarországot, mint egykor a tatárok, a törökök, a Habsburgok. És mi lett a vége? És a Hitlert váltó szovjeteké? És a szovjeteket váltó, de menjünk tovább Montgomery visszaemlékezéseivel. Mielőtt diplomatáink elhagyták Magyarországot, a barátság szinte viharos jeleivel halmozták el őket, mint ahogy feleségemet és engem is elárasztottak virágokkal és ajándékokkal, amikor 1941. márciusában elhagytuk Magyarországot. Mikor a repülőgép motorja zúgni kezdett, megérkezett Horthy István, akkor már kormányzó helyettes, karján gyönyörű orchidea csokorral.
Igen, Horthy István. Ma már ugye nem annyira ismert, hogy a Gellért-hegyi emlékmű eredetileg az ő emlékére készült. A kormányzó utódaként tartották számon. A magyar függetlenség ifjú bajnoka lehetett volna, ha nem veszti életét a keleti fronton, repülőgép balesetben, rejtélyes módon, mint itthon azelőtt Gömbös, Csáky, Teleki. Hitlernek elég volt Horthyból egy is. Sokszor elmondtam már, Magyarország a II. Világháborúban az igazságtalanul elvett ország részeiből szerzett vissza annyit, amennyit tehetett háború pusztulás nélkül. Mindkét bécsi döntés békésen adta vissza elvett országunk egy részét. A Bácskát is békésen vettük volna vissza, ha a szerbek a nemzetközi hadijog ellenére nem indítanak terrorista támadásokat. A bánságot Hitler vissza sem adta, annyira gyűlölt bennünket. A Szovjetunió ellen keresztes háború zajlott. A nemzetközi kommunizmus, az internacionalista bolsevikok, a globalista szocialisták világuralmi törekvései, valamint a történelem legnagyobb hóhéra Sztalin ellen. Mert Sztalin sokkal több emberéletet oltott ki, mint Hitler. A nemzeti szocializmustól nem volt veszélytelenebb a nemzetietlen szocializmus. És lám, Nagy-Britannia és az Egyesült Államok mégis a tömeggyilkos Sztalint segítették fegyverrel, élelemmel, átjátszva neki Kelet-Európa népeit teheráni, jaltai, potsdami világfelosztással. Miért volt kötelező az amerikai-brit liberális demokráciáknak két szörnyűséges rezsim közül az egyik mellett kiállni? Miért nem hagyták, hogy elbánjanak egymással? Miért? Globalizmus, internacionalizmus, nemzetközi érdek alap. Montgomery amerikai nagykövet visszaemlékezései, folytatom őket. A magyar függetlenség napján 1939. március 15-én díszelőadás volt a budapesti Operaházban. Hitler véletlenül ezt a napot választotta ki arra, hogy lerohanja Csehországot. Természetesen nagy feszültség volt érezhető Budapesten. Az előadás előtt egy kis cserkész fiú lépett a színpadra, hogy elmondjon egy ünnepi köszöntőt. De alig kezdett beszélni, amikor váratlanul kórusszerű kiáltozással szakították meg. Igazságot Szálasinak! Miután Szálasi volt a vezetője a Magyar Nyilas-keresztes pártnak, ez nyilvánvalóan tüntetés volt Horthy kormányzó és Teleki akkori miniszterelnök ellen. Vőm kíséretében kisiettem a páholyomból, hogy utána nézzek, mi történik. Közel voltunk a lépcsőhöz, és halván, hogy a zaj az erkéről hallatszik, felfelé siettünk. A szavaló kórust most haragos kiáltozás szakította meg, nem tudtuk elgondolni, mi történik. Mikor felértünk, a legnagyobb csodálkozással állapítottuk meg, hogy a fenyegető hang a kormányzótól jön. 2 vagy 3 férfi feküdt a földön, egy másik tüntetőt a kormányzó éppen torkon ragadott, arcul ütött, és azt kiáltotta neki, hát tönkre akarjátok tenni hazánkat? A kormányzó egyedül állt ott, de teljesen ura volt a helyzetnek. Mikor ellökte magától a férfit, valamit morgott magában, lesimította a ruháját, és elhaladt mellettünk, lefelé menve a lépcsőn, anélkül, hogy egy szót szólt volna. Az egész incidens jellegzetes volt nem csak arra, mennyire gyűlölte a kormányzó az idegenből származó tanokat, hanem arra is, milyen fából faragták. Bár akkoriban már 72 éves volt, eszébe sem jutott, hogy segítséget vegyen igénybe. Maga vette kezébe a dolgot, mint egy kapitány, ha a hajón lázadás tör ki. Hasonlóképpen Horthy sohasem engedte meg Hitlernek, hogy úgy kezelje őt, mint ahogy a diktátor más államok vezetőit kezelte. Magyarország Angliával és más királyságokkal ellentétben a koronát annak viselője fölé helyezte. A király valójában, mint a korona megbízottja szerepelt. A korona képviselte a legfőbb hatalmat hosszú évszázadokon keresztül, István király óta.